Sziasztok, kockák! Jól telt a karácsony? Minden rendben volt? Kaptatok valami szép kis kocka dolgot esetleg? Hm? Mai videónk témája a képregény előrendelés. Jött kérdés az előző képregényes videó után, több helyről is, hogy honnan lehet képregényeket előrendelni, és mi honnan tudjuk, hogy mi fog megjelenni márciusban. A márciusi katalógust a Previews World nevezetű weblapról tudjuk megnézni, valahol itt lent meg fog jelenni. És 3 célpontot ajánlok, ahonnan lehet rendelni. Elsősorban, ahonnan én is rendelek rendszeresen, az a Forbidden Planet International. Egy Glasgow-ban található cégről van szó, angol cég. Onnan nagyon elfogadható árakon lehet előrendeléseket tenni. Hogyha Romániában akarsz előrendeléseket tenni, akkor a Geek Planet nevezetű kolozsvári cégtől lehet ezt megtenni. Valamint ha Magyarországon vagy, Magyarországról szeretnél előrendelni, akkor a Trillian képregénybolt az, amit ajánlok, ők is vállalnak előrendeléseket. A katalógus az körülbelül a januári hónap közepéig érvényes, tehát addig meg kell tenni az előrendeléseidet, ki kell válaszolni, hogy mit szeretnél. A Forbidden Planet International megteszi az előrendeléseket annélkül, hogy elvegyen tőled pénzt, amíg a más cégeknél, a Trilliannál pontosan nem tudom, hogy van, de a Geek Planetnél előre ki kell fizetni azt, amit előre rendelsz. Ez csak mindegy kis figyelmeztetés. A katalógusban több száz képregény van, tehát van több 10 kiadó, és ez a több 10 kiadó mindegy több képregényt ad ki, ebből kiindulva több száz képregény cím jelenik meg a márciusi katalógusban. Én válogattam nektek 10 címet, amire talán érdemes odafigyelni. Mindenki döntse el, hogy érdemes-e vagy nem odafigyelni. Vágjunk bele, nézzük meg, hogy mit választottam ki nektek. Az első cím, ami elég fontos, ez a DC Comicsnak az Infinite Frontier nullás száma. Ez gyakorlatilag egy egyszeri képregény, amelyik újraindítja a DC univerzumot. Tehát márciustól az összes DC képregény új sztorikkal jelentkezik, új alkotópárosokkal jelentkezik, mindent megújít, ez a Death Metal sorozat és a Future State sorozatok következtében. És az Infinite Frontier nullás száma pedig az, amelyik felvezeti ezt az új univerzumot, hogy mi is változott meg, mi az új status quo-ja, ahogy mondanám, a DC univerzumnak. 64 oldalas képregényről beszélünk, egy $7 borítói árról. Az előrendelések esetében kell tudni, hogy azért általában olcsóbban rendelheted elő, mind a borítói ár. Lehet, hogy mindenkinek feltűnik, hogy a $7 elég sok. Igen, de ez egy bővített képregény, dupla mennyiségű sztorival, és mint ahogy mondtam, ez egy külön kiadás, bevezeti a történetet újból. Lépjünk tovább. Batman Urban Legends első szám, tehát egy új Batman sorozat, a klasszikus Batman és a klasszikus Detective Comics sorozat mellett ez lesz a harmadik Batman sorozat, ami a DC univerzumban fog megjelenni. $8, szintén 64 oldal. Megint fel lehet tenni a kérdést, hogy miért ilyen sok. A DC Comics az utóbbi időben nagyon sokat kísérletezett ezzel a formátummal, hogy dupla vagy tripla sztorit adnak egy hónapos számon belül, tehát nagyon sok ilyen képregényünk megjelent a Death Metal sorozat alatt is, a Future State hónapokban is, és ez egy új próbálkozás részükről. A lényeg az, hogy itt nem csak Batmanről fogsz olvasni, hanem a Batman mellett, amelyiket Chip Zdarsky ír, és egy fenomenális író, és Eddie Barrows rajzolja, amelyik egy fenomenális rajzoló, ez Batmanről és a Red Hoodról fog szólni. Ezen kívül lesz benne Grifter, Harley Quinn és Outsider sztori, tehát gyakorlatilag 4 képregény sztorit kapunk egy számon belül. Bár a Grifter, Harley Quinn és Outsider sztorik valószínűleg csak 10 oldalas képregények lesznek, és nem egy teljes szám. Ezek úgymond a főborító melletti variant covers, ahogy az angol mondja. Érdemes elgondolkozni, hogyha nem tetszik a főborító, akkor a variant covers is lehet választani. Nocterra első szám, ez az Image Comics jó voltából jelenik meg. Azért érdemes kiemelni, mert Scott Snydernek, aki egy nagyon híres író és nagyon sok Batman-t írt az utóbbi időben,
valamint Tony Danielnek, aki egy fenomenális rajzoló, tehát évek óta már az egy a kedvenc rajzolóim közé tartozik, és egy új közös projektjük, és az Image Comicsnál fog ez megjelenni márciustól kezdődően havonta. Justice League 59-es, ez 499-es borítóárral 40 oldalas képregény. Ez is érdekes, mert itt a DC másfél sztorit fog bemutatni ezután számonként, azaz lesz egy fő Justice League sztori, amit Brian Michael Bendis ír és David Marquez rajzol, valamint a Justice League Dark ezután nem fog rendelkezni saját címmel, hanem a Justice League Dark sztorik, mint B-sztorik a Justice League képregénynek az oldalain belül fog megjelenni. Itt van a Justice League-nek egy alternatív borítója, a nagyobb címek mind fognak alternatív borítókat kapni. Ezen a képen láthatjuk a Justice League-et magát, hogy kiből áll az új Justice League, Suicide Squad, Teen Titans, valamint a Green Lantern és a Flash. Harley Quinn 1-es szám. Na, ez az a képregény, amelynél nagyon-nagyon-nagyon nem tudom eldönteni, hogy mit akarok vele. Ugyanis Harley Quinn szeretjük, tehát ez egy nagyon közkedvelt karakter, a filmjei is mutassák, hogy azért próbálkozik a DC vele. Ők se tudják mindig, hogy hol vigyék az egészet, de próbálkoznak, tehát írjuk fel a számláikra, hogy legalább próbálkoznak. Na már most ezt a képregényt Stephanie Phillips fogja írni, és Riley Rossmo fogja rajzolni. Rossmo az a típusú rajzoló, akiről nem tudom eldönteni, hogy ne szeressek, vagy nagyon szeressek. Tehát egy ilyen igen vagy nem kategória nem nagyon van középút az ő esetében. Amikor a Wonder Woman-ben rajzolt először a 750-es számban egy sztorit, akkor nagyon-nagyon-nagyon ki nem állhattam, ahogy rajzolt, és azt mondtam, hogy ennek semmi keresni valója nincsen DC szuperhősös képregénybe. Azóta megjelent tőle több DC képregény is, többek közt a Robin King az, amelyik úgy megváltoztatta a véleményemet róla, hogy igen, nagyon-nagyon rajzfilmes, de nagyon-nagyon érdekes a stílusa. Még most sem szeretném látni Rossmot Wonder Woman-ben többet, vagy Batman-ben többet, mert tényleg nem szeretem, hogyha így rajzolják ezeket a karaktereket. Harley Quinn sorozatban talán nem csak, hogy elmegy, hanem fenomenális. Itt vannak a Harley Quinnnek a Variant Edition, és itt van az Interior Art, tehát így rajzol Rossmo. Mint ahogy látjátok, nagyon-nagyon-nagyon rajzfilmes stílusa van neki, de azt hiszem, hogy Harley Quinnnek az őrült stílusához nagyon-nagyon illik ez a rajzfilmes stílus, szóval azt kell mondjam, hogy valószínűleg pont Rossmo miatt, akit nem szerettem régebben, esélyt fogok adni ennek, hogy lássam, hogy tényleg milyen. Sci-fi rajongóknak Firefly Brand New Worlds, a Boom Studio-nak a jóvoltából, egy új Firefly sorozat, amelyik 20 évvel a tévésorozat után történik, mert nem tudom, hogy mit mondjak róla, tetszik az ötlet, jónak ígérkezik, lehet bármi belőle, tehát addig, ameddig nem olvasunk el, vagy 2-3 számot, nem tudom eldönteni, hogy valóban milyen lesz. Marvel Comics King in Black 5-ös szám, $6 képregény lesz 44 oldalon keresztül. Azért emelném ezt ki, mert a King in Black az idei télnek a nagy Marvel sztoria. Szinte minden Marvel képregényt érint, szinte minden Marvel képregényben a King in Blackről van szó. Gyakorlatilag a Venomról szól, és a szimbióták bolygójáról, és ezeknek a királyáról, hogyha jól értettem. Nem követem, megmondom őszintén, nem vagyok a legnagyobb Venom rajongó, a filmet szerettem, de maga képregény keresztül nem vagyok a legnagyobb Venom rajongó, és főleg nem annyira nagy, hogy hetente megvegyek 7-8 címet ahhoz, hogy tudjak egy sztorit követni. Lehet, hogy a fővonalat legalább kellett volna kövessem, hogy lássam, mi történik, de hogyha majd lesz egy rendes gyűjteményes kötet, talán beszerzem, de akit érdekel, aki vásárolta, mindenképp ajánlom, mert ez a záró sztori, ezzel le lesz zárva a King in Black végre. Demon Days X-Men első szám, Peach Momoko-nak a képregénye, ami a Marvelnél fog megjelenni 3 hónaponta, tehát 3 havonta. Peach Momoko egy rendkívül ilyen közkedvelt manga stílusú borítórajzoló, tehát szinte minden cégnek borítókat rajzol, gondolom ezért is a 3 hónapos megjelenés, hogy legyen ideje a borítókkal is tovább foglalkozni, ne csak a belső rajzolással. És gyakorlatilag ezt a Demon Days sorozatot ő fogja csinálni, 3 havonta fog megjelenni,
és az első szám az X-Menről fog szólni, 4,99-es borítóárral. Itt van egy pár belső rajz, mindenki döntse el, hogy ezeken a rajzokon X-Men szerepeles, ha igen, ki. Én így ránézésre nem tudom, mit mondjak. Lépünk tovább. Alien 1. Nos, ez miért érdekes? Látjátok, hogy a kép alján ott van a Marvel logó. Az Aliennek a jogát megszerezte magának a Marvel, az Aliennek is és a Predatornak is, tehát ezt a két nagy sci-fi univerzumnak a jogát a Marvel megszerezte magának, és fog kiadni képregényeket. Az első, amit ebbe az univerzumban adnak ki, az persze egy Alien sorozat, Philip Kennedy Johnson és Salvador Larroca fogja rajzolni. Mindenképp ajánlom a sci-fi rajongóknak, biztos, hogy jó lesz. Salvador Larroca egy nagyon jó rajzoló, Philip Kennedy Johnson egy nagyon jó író, szóval szerintem az Marvel belead mindent, és nem B-kategóriás képregényt fog készíteni, hanem egy igazi A-kategóriás képregényt. Tovább. Az utolsó, amit ebben a hónapban bemutatok nektek, az a Chariotnak az első száma. Ez az AWA Upshot nevezetű képregénykiadótól jön. Az AWA onnan jön, hogy Artists, Writers, Artisans. Egy nagyon jó kis kiadó. A képregényeiken mindig érződik, hogy úgy készítik őket, hogy az van a fejükben, hogy talán filmet is lehet ebből készíteni. Tehát ez a filmes, tévésorozatos világ nagyon-nagyon benne van a képregényeikben, ezért Netflix rajongóknak például nagyon is tudnék ajánlani egy ilyen képregényt, vagy akik szeretik a sorozatokat. 3,99-es borítóárral 28 oldalas a képregény, és egy muscle carról, tehát egy szuperautóról fog szólni, amelyik mesterséges intelligenciával rendelkezik. Egyes helyeken úgy mutatják be ezt a képregényt, hogy a Matrix találkozik a Knight Riderrel. Hogy mi lesz ebből, nem tudom. Érdekesnek tűnik, hogyha rákerestek interneten, akkor fogtok látni majd a képregényből belső rajzokat is, és nagyon szép. Érdekesnek ígérkezik. Gondoltam, mint egy egyes szám érdemes kiemelni. Nos, ennyit a márciusról. Nem tudom, hogy jókat választottam-e, vagy nem. Ez kb. Áprilisban, amikor meg fogjuk őket kapni, és elolvassuk, meg fogjuk mondani, hogy jók voltak-e a választások, vagy talán jobb választásokat kellett volna tegyek. Kiderül. Hamarosan újabb képregénytréma, fogunk beszélgetni képregény rajzolóval, aki Romániából származik. Most még nem lövöm le a nevét, de egyesek közületek fogják tudni, hogy kiről beszélek. És más bemutatókat is fogunk tartani csillagász témában. Figyeljétek a csatornát, iratkozzatok fel, kapcsoljátok be a kicsi csengőt, hogy szóljon a YouTube nektek, amikor új videót rakunk fel. Sziasztok, boldog új évet kívánok!